Kezded, na mutasd. Már új fenyképet most mutatom neked, nézd meg milyen vadállat vagyok neked, én emberke, jó úrilag széjjel, hozok egy jó barátot, széjjel basszult. Mutasd már pauzot. Pauzot mutass, akkor meg seggemet is megkérnám neked. Most nem kell. Mutatni, majd pervezni nem akarom. Mutasd neki. Ha, pisztolyt. Ha már mennyi videó lesz, hogy nem jó. De így nem jó, hogy sok videó. Na menjünk tovább. Beckhamnél is el akarok menni, akarok nála opert csinálni a 3 fiának, $200,000, csak hogy külön fogok lakni, és majd megbaszom Beckhamnének is a zsíros picsáját, úgy, mint neked, mert swingerák vagyok, és ő is ismer engem, Beckham is hallott rólam, ugyanúgy, mint te hallottál, és éltem vele. Rendesen álmodba ériztél engem minden, ahogy szexeltünk, ahogy éltem, ahogy énekeltem. Hát üres vagy, egy igazi sztár vagyok. És így énekeljek neked egy dalt, mit szoktam neked énekelni? Mondjuk, nem Jimmy Tű sír a vállam, hanem Fekete cigányhajó. Na, ezt szoktam neked énekelni, de nem tudom most a szavakat, mert... Na, fekete hajú cigánylány, Mónia, büdös picsa, kurva már. És így énekeltem, büdös alóról, fentről jó szagos. Így emlékszel erre, valahogy így énekeltem, biztos vagyok benne. És akkor ezt nézd meg, és ezt kapd el, ne és kurva, jó szomna a faszomat, jó megszopod rendesen, tegyen jó, majd csak menjek hozzá. Így csorákó, azt szokják mondani. Mutasd seggedet. Mi? Most reggelet nem mutatom az ilyen, neked nem mutatom személyesen, hogy te látod, és mutatok egy olyan pauzot neked, hogy Oda mutass meg. Oda hogy mellé vannak, figyelj. Na jó, elég lesz szerintem. Így, és ezt most feladjuk, és akkor mondom, fél órád van, hogy hívjál fel, ha nem, az egész internet tudja, hogy basztál passassal és szoptad. És jártál a Tesco-ba, mondja? És jártál a Tesco-ba, és elmenjünk, kocsizni fogunk a babáddal. Elmegyünk a Tesco-ba, fogom vásárolni, meg kocsizni fogok vele. Meg énekelni, tükrös baba mindjárt. Na akkor ettől a naptól, ettől az éjszakát el akarnám köszönni tőle, és kinyalnám a picsálat, hogy jó ki fogom nyalni, ha elmegyek hozzá Budapestre. Viszontlátásra, és még adol nekem 20 eurót, hogy legyen pénz. 20 euró legyen, hát már csak kenyére vagy valamire. Vagy kottóra, meg 60 centet, hogy meg is verlek. Elég.